Amikor reggel jöttem dolgozni, egy autót láttam, csodálkoztam, hogy került ide, aztán láttam, hogy ki van törve az ablak. Valószínű, hogy onnan jöhetett, de ott hiányzik egy zöld oszlop. Január 5-én hajnalban Budapesten a 12. kerületben az egyik bevásárlóközpontnak a kávézójával hajtott be egy férfi személygépkocsijával, melynek hátsó ülését valamilyen gyúlékony anyaga lelocsolta és meggyújtotta. Ezután megpróbált elmenekülni a helyszínről társával, aki egy Volkswagen Golfban várakozott rá, de a 12. kerületi járőrök észrevették a gyanús autót, intézkedés alá akarták vonni. Az autó azonban nem állt meg, így üldözőbe vették őt a rendőrök. A gépkocsinak sikerült elmenekülnie, és sajnos az autópályán a rendőrök nyomukat vesztették. A Kevéz üzletvezetője nem kívánt nyilatkozni, ám azt elárulta, hogy az automata tűzoltó sprinklerek nagyobb kárt tettek a berendezésben, mint a kigyulladt